Benövök, és a mai videóban itt van velem Nati. Sziasztok! És a mai videóban kaptunk anyukánktól 2 darab nagy dobozt. Meglepetés dobozt még hozzá. Nem tudjuk, hogy mi van benne. Na de kezdjünk el a kicsivel. Ezzel egy kisebb, de nagyon is. Nagyon szeretnék. Ez egy etetőkaja. Én nagyon szeretek horgászni, a kisugom is szeret. Én is, nekem van pecsadobotom, meg neki is. Meg a nagy testvéremnek is. Kaptunk két úszót. úszót. Nekem elszakadt, úgyhogy pont rá tudjuk. És egy hajkészlet. Amit lehet rakni táskára, cipőre és Cipőre ruhára is. És hajra is. Ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Ez eddig Nati, nagyon ezt jó. fog meg. És nézzük a nagyobb dobozt. Nézzük ezt a nagyobb Én dobozt. ez miatt izgulok. Azt Nem. mi? Nem. Ilyet már szeretem volna. Ezt a kisugom szerette volna, ezt itt kell pörgetni, és akkor kijön belőlük ilyen ajándék, ami itt látszik. És akkor ezt ki kell bontani. Ezt kibontsuk most, jó? Jó. Bontsuk ki. Ezt fog meg, és akkor bontsuk ki nyugodtan. Hogy szegény nézők ne várjanak sokáig. Igen. Mikor jön ki ez a videó? Na, és én kezdek pörgetni. Ott van kint egy rózsaszín. Ez is olyan. Mi van benne? Nézzük Ez? az enyémet. Egy macska, aki éppen fog egy halat. Ez nagyon jó, ez egy horgászos. Nézzük, hogy mikor potyan ki itt a kis lyukon. Szerintem nem soká már kipottyan. És tudom, mikor potyan ki. Mennyit kell még várni? Hogy 10-szer kell, vagy 20-szor, vagy 30-szor. Megpróbálom, add ide. Megpróbáld, és én fogom kinyitni. Jó, szerintem most fog jönni. És meg is jött. Nem. Azt a, de mi lehet? Na nézzük. Mi az? Egy gyűrű. És egy kis tojás. Ilyen hangja van, úgy. Ez pedig... Egy flamingo. Ez egy flamingo. Ez nagyon menő. Na, de ez jó, hogy kérdez. Ez nekem is tetszik. Anyának mondtam, hogy próbáljon ilyet venni, de nem tudtam, hogy ezt tényleg meg fogja venni nekem. Egy avokádó! És ezt ceruzára föl lehet rakni. Ki is botjad, láttátok? Ez egy citromsárga, és mi van benne? Tegyük ki. Ez egy nyuszi! Nyuszika, én már nyitottam egy sárgát. Jó, nem is nyitottam. Akkor az így... Mi volt az? Na, ez Jó, az tényleg egy gyűrű másik volt. nyuszi. Ez egy És gyűrű. el is fogyott, akkor 6 darab van benne. 6 darab. De van olyan, hogy 3 darab rózsaszín, Egy egy darab, darab sárga, és 2 és darab 2 zöld. darab zöld. És ezeket újra lehet használni. Igen, mindegyiket Ha újra, szeretnél ilyet játszani. újra így beletesszük. Tedd bele, te is. Beletesszük. És megrázzuk. Megint ki lehet pörgetni. És megint kinyissuk. Ugyanazokat. De szerintem mást is lehet belerakni, ahogy gondoljátok. És akkor megint, hogyha... Ja, és anya mondta, hogy ez a Tesco-ba volt, és feltalált ilyet. Nem tudom, mennyi Tessék. volt. Itt van egyből flamingo. Amúgy ezt nem tudjuk, mi a madár, de szerintem flamingo, mert rózsaszín. Ez biztos, hogy flamingo. Ez meg elvezethető kaja. Ja, és ez a vaníliás. Ez vaníliás. És nagyon, de nagyon szeretik ezt a halat. Na, te is fogom Nati, amit kaptál. Én is megfogom. Várj. Oh, Tadám! szóval ezeket kaptuk. Ez a Írjátok a horgászos. kommentbe, hogy van nektek ilyenetek, és miből. Szerintem úszója, És- meg etetük kajája mindenkinek van a És kertben. írja meg kommentbe, vagy meg lájkolja az a videót, aki tud horgászni, és szeret is horgászni. Lányok is írhassák, lányoknak is elhisszük, mert én is tudok horgászni. Na, ennyi is lett volna ez a videó. Tetszett, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!